a gólyakalifa. Arab népmeséből írta Vég György. Évekkel ennek előtte a napsütötte fényes Bagdad városában élt egy fiatal és bölcs, népéhez jóságos szívű kalifa. Kaszid volt a neve. Élete nyugodt volt és síma, mint a nagy folyók vize. Pompás palotájában boldog békességben eregette az illatos dohányfüstöt, és nem is gondolt arra, hogy életének legcsodálatosabb kalandját éli át rövidesen. Mi történt hát a kalifával? Hallgassátok csak, mert kezdődik a kalifa csodálatos kalandja. Kis szekrényem telve van, csodálatos. Hallod, nagy vezérem? Valami idegen árus közeli. Lehetséges, hogy kegyelmességet pillantására érdemes holmit árul. Kis szekrényem telve van, csodálatos áruval, gyémántcsattok, fülönfüggők, messze látó kis csövecskék, gyöngyök, ékes csillogók, meltük messze rahagyók. Mit kívánsz, hatalmas és jóságos urunk? Menj, Ali, hűséges szolgám, és szólítsd ide az árust. Igenis, uram. Ülj közelebb, Mansor, kedves nagyvezírem. Meglepetést tartogatok számodra. Jóságoddal elhalmozol, kedves kalifa. Hívattál, fényes ábrázatú kalifája Bagdad városának. Békesség lebegjen fölötted. Áruidat kínálgattad ékes szóval. Választani akarunk. Lépj közel. Van itt minden, mi szemnek és fülnek kedves. Muzsikáló botocska, szépen szóló dobozocska. Van itt gyémánt, rubin, náspa, pipa, szárok faragva. Látom, látom. Válasz hát valami kedvedre valót, kedves nagyvezírem. Mutass csak a muzsikáló szekrénykét, árus. Csupán előbb felhúzom elmés szerkezetét. Fülemnek igen kellemetes dobozos zenéje, te árus. Ó, dobozomból a fülemüle édes hangja, a csalogány csattogása, az aranyrigó füttydala hallik. Ó, dicsőséges bölcs kalifa. Zenélő ládikát tetszik, de mutasd a többi kincsedet is, árus. Ó, fényességes orcájú kalifa. Ímé, itt egy arannyal türkiszkővel berakott ezüstcsövű pisztoly. Kettő van belőle. Legkegyelmesebb uram, és parancsolom, így szép pisztolyokat még soha se láttam. A célzás nem nehéz, a találat könnyű el pisztolyokkal. Ó, bölcs kalifa, vásárold meg mindkettő, dicső kalifa. Tedd oda a párnára, megveszem. Mutass még valamit. Nézd, ó kalifák legdicsőbbje, ezt a feketén csillogó, gyöngyház berakásos teknőc fésűt. Méltó e fésű arra, hogy szép asszony hajsátorában díszeled. Legkegyelmesebb uram és parancsolom, ha megadnád az engedélyt hűséges szolgádnak, Mansornak, megvenni a csodálatos fésűt feleségének. Vegyed hát hűséges nagyvezírem e csillogó fésűt, azzal, hogy árát én adom át az árusnak.
legyen boldog, szépséges feleséged vele, és legyen dísz tündöklő hajsátorával. A pisztolyok közül az egyik tiéd legyen, a másik az enyém. Köszönöm hozzám való nagy jóságodat, legkedelmesebb uram. Mi légyen a fizetséged áru? Bőkezűségedre bízom legfelségesebb kalifa. Fogjad ez zacskó aranyat! Hálám lebegjen örökké körülöttek, felséges kalifa. Várj csak, ne siess! Mutasd csak a zenélő ládikádat. Parancsolj velem, felséges kalifa. Egy kicsi fiókocskát láttam az előbb ládikád aljában. Mi kincset tartogatsz ott? Semmiség az egész, dicsőséges kalifa. Fekete port tartalmaz-e kicsi fiók, és egy írást. Egy kereskedőtől kaptam, aki Mekkában jártában találta az utcán. Nem tudom, hogy mi csodás holmi. Olcsón adom neked, ha akarod. Én úgy sem tudom, mire használ. Legkegyelmesebb uram, mire való nekünk ez a fekete por? Tudod jól, Mansor nagyvezérem, szeretem a különös holmikat. A szívem nagy szeretettel van tele régi írásra iránt. Szeretem a régi bölcsek régi írásait. Megveszem tőled, árus. Mit kérsz, érte? Csak egy fényes aranyat, felséges kalifa. Itt az aranyad, árus. Aj, bőkezű vagy. És most hagyj magunkra. Felséges kalifa, mint a nap, mely mindenkire ontja melegítő fénysugarait. Éj békében és boldog. Távozz békével, áru. Legkegyelmesebb uram és parancsolom, én bizony nem tudom elolvasni ezt az írást. Mutasd nekem, Mansor, majd talán én. Nem értem. Hívasd elém udvari bölcsemet, nagyvezír. Parancsolra, legkegyelmesebb uram. Parancsodat várom, felséges kalifa. Menj sebes járással, és udvarunk bölcse azonnal itt legyen. Parancsodra, uram. Érdekes és titokzatos írás ez, nagyvezírem. És ez a fekete por különös. Különös a színe, és különös az illata. Az enyészet és az élet, a világ és a föld illata árad belőle egyaránt. Vajon mit célt szolgálhat? Parancsodra megjelentem magas színed előtt, ó bölcs kalifa. Rendelkedj velem. Tekints ebbe az írásba, öreg bölcs. Ha megfejtett tartalmát, kapsz tőlem egy új ünnepi öltözetet. Remélem, nem ok nélkül neveztelek ki udvari tudósommá. Legyen meg a te akaratod, ó uram. Mi vagyon az írásban udvarunk bölcs tudósa? Íbé, halljátok az írás értelmét. Ember, aki ezt megtalálod, köszönd meg Allahnak az ő kegyelmét, aki ebből a porból szippant, és azt mondja, mutábor, az bármilyen állattá átváltozhatik, és meg is érti az állatok beszédét. Ha pedig vissza akar térni emberi alakjába, hajoljon meg háromszor napkelet felé, és mondja újra a szót, mutábor. De aki átváltozott állati alakjában nevet, az nagy bajba kerül. Mert a varázsszó eltűnik eszéből, és állat marad örökké. Így szól az írás, felséges uram. Bölcs vagy, udvarom tudósa, nagyon bölcs vagy. Menj és válaszd magadnak ruháim közül azt, amelyik neked a legkedvesebb. Hála neked, uram! Várj még! Fogadd meg Allahra is életedre, hogy erről az írásról és tartalmáról senkinek sem beszélsz. Allah hervassza el orcáim rózsáit, ha szám kifecsegné a titkot, felséges kalifa. Menj hát békével, bölcs tudósom, és járj boldogan új ünnepi ruhádban. Nagy titoknak lettünk ismerője, legkegyelmesebb uram. Jó vásárt kötöttem, Mansor, igen, jó vásárt.
Aj, mennyire örülök, hogy állattá változhatom, és megérthetem az állatok beszédét. Legkegyelmesebb uram, ha nélkülem méltóztatol szippantani a varázsporból, az nem lesz jó sem neked, sem nekem. Ó, kedves nagyvezérem Mansor, arra nem is gondoltam, hogy egymagamban szippantsak. Csak veled együtt. Mikor változunk át állattá, legkegyelmesebb uram? Mikor? Most, mindjárt. Igen, ez nagyon jó lenne, de azért mégis inkább... Úgy dadogsz itt össze-vissza, hogy nagy pocakot szinte remeg. Nem akarsz talán velem tartani? Hová gondolsz, legkegyelmesebb uram? Tudod jól, hogy hűségesen követlek bárhová mégis. Csak hát... Csak hát? Mielőtt átváltoznék, szeretnék búcsú csókot lehelni ifjú feleségem Fatime rózsaszírom orcájára. Ó, Mansor, dicső nagy vezérem! Szóval mégis igaz a mendemonda, amely szerint te, a kalifa nagyvezére magánügyeidben nem mersz határozni szépséges feleséget Fatime engedelme nélkül. Kegyelmesebb uram, csúf beszéd az, amely ezt állítja. Fatime szavának akkor engedelmeskedem, amikor akarok. És te mindig akarsz, ugye, Mansor? Igen, én mindig akarok. Azaz. Meg aztán a teknőc fésűt is át szeretném adni szépséges hitvesem. Fatime. Mansor, igazítsd meg gyöngyös papucsod, és kövesd uradat. No, hová kövesselek, legkegyelmesebb uram? Kisétálunk a mezőre, kedves nagyvezérem. Elsétálunk a mezei tó partjára, és szippantunk a varázsporból, ha érdemes állattal találkozunk. Kegyelmesebb uram, talán megpihenhetnénk. Nehéz a potak, kedves nagyvezérem. Tekints korona, legkegyelmesebb uram, pihenjünk egy kicsit. Engedek kérésednek, Mansor. Üljünk ide a fügefa árnyékába, és várjunk. Hát, ha előbukkan valami kedvemre való állat. Mi peckesen sétál az a piros csőrű gólyamadár? Amott meg a levegőben, erre száll egy másik. Legkegyelmesebb uram, a szakállamba fogadok, hogy ez a két nyakigláb pompás társalgást folytat majd egymással. Milyen lenne vajon, ha gólyává változnánk? Gólyává? Nem ajánlanám, legkegyelmesebb uram. Nem szeretném szép, erős lábamat elcserélni ilyen vékony, vörös pipaszár lábakra. Márpedig én gólya akarok lenni, Mansor. Akkor gólyák leszünk, felséges kalifa. Nagyon érdekes beszélgetés folyhatott, legkegyelmesebb uram. No, hát akkor szippantjunk a porból, kedves nagyvezérem. Legkegyelmesebb uram, előbb talán gondoljuk jót át, miként lehetünk ismét emberek. Háromszor meghajolunk napkelet felé, és kiáltjuk... Mutábor! Akkor aztán én ismét kalifa, te meg az én nagyvezérem lesz. Legkegyelmesebb uram, arra vigyázzunk, nehogy bármin is nevessünk, mert akkor többé soha nem leszünk emberek, csak mindig gólyák, és mi lesz akkor az én szépséges hitvesemmel? Fatime! Sok a beszéd, Mansor. Szippantjunk. Szippant csak bátra, Mansor. Én már szippantok. Mi illatos ez a por? Most aztán a varázsszót. Mutábor. Jaj, legkegyelmesebb uram, zsugorodik már a lábad, nő a szárnyad, hosszú csőr lett az orrod helyén, kelep-kelep. Mit rémüldözöl, Mansor? Hát nem azt akartuk, hogy gólyák legyünk, kelep-kelep-kelep-kelep. Azt akartuk, gólyák akartunk lenni, kelep-kelep. Na hát akkor meg ne szörnyűködj, kedves nagyvezérem, kelep-kelep. Gólya lettem, te is gólya vagy, kelep-kelep. De még milyen szép gólya. Kelep-kelep, szép kis csőröd van, nagyvezér uram. Megkockáztathatom ezt az észrevételt, kegyelmességet, de még csinosabb így, mint kalifa testben. Köszönöm az észrevételedet, nagyvezérem, kelep-kelep. De talán menj
menjünk közelebb a gólyákhoz, hallgassuk meg őket, vajon értjük-e majd a beszédüket. Óvatosan lépegessünk, nehogy észrevegyenek bennünket. Gyere csak utánam, nagy vezírem. Kelep. Na hát ez nagyon érdekes volt. Kedves, hosszú lábni, asszonyság. Kelep. Különben, hogy szolgálod? Egészsége? Kelep, köszönöm. Kérdésé, kedves szürkelep, nagyság. Jól érzem magamat, kelep. Enni való után keresgélek, kelep. Találta néhány finom, jó falatot? Hosszú lábni, asszonyság? Kelep. Igen, finom falatokat leltem, kelep. Parancsol talán egy negyed gyíkot, vagy egy szép béka szombat, kelep. Hálásan köszönöm, kelep. De már ma ettem. Kelep. És különben is nagyon kell vigyáznom az alakomra, kelep. Kelep. Hát ha nem étel után jár itt kín a mezőn, kedves csőr, kelep, nagyság, kelep. Akkor mi célvezérelte ide, kelep. Kelep. Tudja, kedves, hosszú lábni, asszonság, ma nagy ünnepség lészen apám udvarában. Kelep. Nekem kell eljárnom az ünnepi táncot, kelep. Ezen a csendes helyen szeretném gyakorolni a gólyatáncot. Kelep. Tanuljon csak, kedves csőrkelep, nagyság. Kelep. Én majd nézem, s ha akarja, a gólyatánc versét is elkelepelem. Kelep. Az bizony nagyon jó lenne, hosszú lábni, hasznosság. Kelep. Hát akkor kezdj el a táncot, csörkelep, nagyság. Én majd számolok. Kelep. Egy, kelep. Kettő, kelep. Három, kelep. Kettő, tréfér előre, csőrök meg le a földre. Jobbra lépjél, balra lépjél, szárnyad alól égre nézzél. Fordulj, hármat, kapkodj gyorsan, piros lábad, szárnyaiddal csapkodjál, egy lábadon jól megállj. Kettőt lépjél előre, sőröd meg le a földre, kelep. Csak kár, hogy az is kilevetett, kelep. Nincs érzékük a szépség iránt, kelep. Ne is álljunk velük szóba, repüljünk haza. Igazán, igazán mulatságos volt. Aranyat ért ez a jó ízű nevetés. Kár, hogy az ostoba öreg gólya asszonság magával vitt azt a táncos lábú fiatal apikat, kelep. Bizony kár, kedves nagyvezír uram. Mert ha nem nevettünk volna, talán a másik, a csinos fiatal is énekelt volna, kelep. Na de miért lett olyan igen szomorú az orcád, nagyvezér uram? Kegyelmesebb uram, az jutott eszembe, hogy nevetnünk nem szabadott lett volna. Hó, ezer Mekka és Merina, rossz tréfa lenne, ha most már életünk végéig gólyaként kellene élnünk. Emlékszel-e arra az ostoba szóra, nagyvezérem, ami visszaváltoztat ismét emberekké bennünket? Háromszor napkelte felé kell fordulnunk, és azt mondanunk, mu. Nem jó, kelep. Nem így szól a varázsszó. Nem jut az eszembe az egész varázsszó, legkegyelmesebb uram. Segíts, talán ketten többre megyünk, kelep. Napkelet felé hajulunk, és azt mondjuk, mu. Te teremtő egek, hallok, segíts, mert a végén végleg gólyabőrben éljük le életünket. Nem tudom, legkegyelmesebb uram, nem tudom, varázsszód, mi lesz velem, mi lesz szépséges ifjú hitveszemből, Fatimé, kellek. Fatimé majd talál magának új fiatal férjet, kelep, te meg velem együtt
gólya maradsz élted végéig. Kelep, kelep, kelep. Kalifa és nagyvezírje szomorúan vándoroltak gólya képében keresztül kasul az országban. A városba nem mehettek vissza, mert ki hitte volna el egy gólyáról, hogy ő a kalifa. És ha mégis elhitték volna, vajon akarná-e Bagdad népe, hogy gólya kalifa uralkodjék fölötte? Napokon heteken keresztül bolyongott a kalifa meg a nagyvezír, míg nem egyik napon az jutott a kalifa eszébe, repülnének el Mekka szent városába, a szent mecset őrzőjéhez, hát ha tud az a bölcsember nagy bajukon segíteni. Így is tettek. Repültek, repültek hosszú napokon át. Egyik este a nagyvezír olyannyira elfáradt, hogy könyörgésre fogta a dolgot. Legkegyelmesebb uram és parancsolom, tekintettel szolgált korára is gyengeségére, pihenjünk egy keveset. Sietős, ha tudunk, nagyvezérem, ember akarok ismételni. Csak egy egész rövid ideig pihenjünk, uram. Nézd itt, ahhoz, hogy valók a romjai látszódik. Szálljunk alá és pihentessük meg fáradt szárnyait. Na nem bánom. Szálljunk alá és pihenjünk! Ó, legkegyelmesebb uram és parancsolom, mi kihetlen, barátságtalan helyen. Szálljunk akkor talán tovább, nagyvezérem! Nem, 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 pihenjünk csak meg itt éjszakára, kelettel. De kifáradtam, csak hogy leszálltunk. Úgy lehet, ez a rom valamikor fényes, gazdag palota volt, kelep-kelep. Nem hallottál róla, nagyvezérem? Legkegyelmesebb uram, ez a palota egykoron Kasnúri, a gonosz varázslóé volt, de atyád, amikor te még ifjú és gyenge fiúcska voltál, elűzte Kasnúrt, a gonosz varázslót, palotáját pedig leromboltatta. Kelep, kelep, kelep. Varázsló palotája volt-e, vagy nem, azzal most nem törődöm. Pihenő helynek megfelelőnek találom. Kelep, kelep. Hallod, Mansor? Valaki vagy valami sír? Én is hallom. Egészen jól hallom a síró hangot. Ó, legkegyelmesebb uram, inkább repülnék egész éjszaka, csak hagyjuk itt a varázsló rompalotáját. Micsoda gyáva, nagyvezérem, van nekem. Kerüljünk csak vissza emberi alakunkban, Bagdadban, leváltanak. Legkegyelmesebb uram, és parancsolom, gondold meg, mi csak szegény gólyák vagyunk. Ki tudja, mi történik a romok között. Már pedig én végére járok annak kisír ilyen szívfájdítóan, ilyen keservesen. Ha gyáva vagy, Mansor, maradj itt. Ne menj el tőlem, felséges uram. Hallod-e, Mansor volt nagyvezérem? Engedd el szárnyaimat, kelep-kelep, én indulok. Jaj, jaj! Valami már a lábamon mászkál, kelep-kelep. Ó, te nagyvezírek leggyávábbika. Nézd a lábad alá, mit látsz? Csak egy tyíkot látok. Egy egészen kicsi kis tyíkot. Na látod, nagyvezírem, ettől a kicsi szelíd állattól ijedtél meg. Jössz velem, vagy marad? Követlek, uram, követlek. Ezer Mekka és Medina. Ki sír itt ilyen keservesen? Az én könnyeim harmatozzák be e hideg kőomladékot. Szavaid ékesek, mint a harmattól csillogó rózsabimbó, de szemem nem látja a hang tulajdonosát. Emelt fel szemedet a hideg padlóról, ó Bagdad ifjú kalifája. Egy pakoly. Szép kicsi gyöngybagoly, te sírtál és te szóltál hozzá. Igen, én a kis gyöngybagoly szóltam hozzátok. Üdvözöllek, Bagdad ifjú kalifája, és téged is üdvözöllek,
kalifa nagyvezírje. Telep. Honnan tudod, te kis gyöngybagoly, hogy én vagyok Bagdad kalipája? Kelep, kelep. Szemem két gólyát lát, egy bátor fiatalt és egy idősebb félénket. Gólyát még nem hallottam emberi nyelven beszélni, de ti rólatok már hallottam. Valóban Bagdad ifjú kalifája áll előtted, és a nagy vezírje gólya képében, Kelep. De honnét tudod te ezt, kis gyöngybagoly? E rompalota napkeleti szárnya csak kívülről romos. Belül káprázatosan pompás, szőnyegektől meleg, kincsektől csillogó. Kasnúré ez a palota, a nagy varázslóé. Kasnúr, legnagyobb ellenségem. Most már értem azt is, amit eddig nem értettem. Kasnúr minden hónapban egyszer itt anyázik barátaival. Itt tanácskoznak, mulatoznak. A múlt héten nagy titokzatosan arról mesélt barátainak, hogy Bagdad ifjú kalifája gólyává lett. Úgy, Kelep, Kelep, tehát ő küldte el hozzánk a csodatévő port. A gonosz Kasnúr varázslata tett gólyává, Kelep, Kelep. Csak a varázs szó jutna az eszembe. Úgy látom, szerencsétlenségünkben egyek vagyunk. Mindkettőnket Kasnúr varázsolt el. Hát te nem vagy bagoly? Bagoly vagyok. De nem voltam az. Az én igazi nevem Lúza. És India királyának leánya vagyok. Kasnúr elvarázsolt engemet is. Bagolyjá varázsolt, mert apám nem adott feleségül Kasnúr fiához, Mizrához. Bagolyjá varázsolt varázsitallal, melyet szolgaképében nyújtott át évekkel ennek előtte. És most életed végéig bagoly maradsz. Kasnúr, mikor elvarázsolt, ezt kiáltotta felém. Rút leszel, és megvetett az állatok között is, büszke Lúza. És mindaddig bagoly maradsz, amíg téged szabad akaratból, bagoly alakban feleségül nem vesz valaki. Kelep, Kelep. A te sorsod is szomorú, miként a miénk. Csak megtudhatnám a varázsszót, amit elfeledtem. Szívesen segítenék rajtad is, Kelep, Kelep. Kedves kis gyöngybagoly, nem tudnád te véletlenül a varázsszót, Kelep, Kelep? A varázsszót nem tudom, de azt tudom, miként juthattok ismét a varázsszó birtokába. Mondjad, kis gyöngybagoly, ne késlekedj! Mint már mondtam, havonta egyszer idejő Kasnúr mulatozni. Legutóbb arról értesítette barátait, hogy a legközelebbi mulatozáson a ti történeteteket meséli el. Hallgassátok ki elbeszélését, hát, ha kimondja a varázsszót. Legkegyelmesebb uram, siessünk, hallgassuk ki a varázslót. Ne siess, úgymond sorkelekkelebb, hisz még nem tudjuk azt sem, mikor jöjj ide mulatozni, Kasnúr. Kedves kis gyöngybagoly, nem tudnád megmondani, mikor jöjj ide, Kasnúr, a gonosz varázsló, kelep-kelep? Tudom, hogy ne tudnám. Mondja hát, kis gyöngybagoly, kelep-kelep-kelep-kelep. Ne vegyétek szívtelenségnek, de csak egy feltétel mellett mondhatom meg. Szólj, szólj! Bármit parancsolsz, megteszem, Kelep, Kelep. Én is szabadulni szeretnék bagoly testemből. Ez pedig csak úgy történhetik, ha valamelyikötök feleségül vesz. Hát szóval feleségül kell téged valamelyikünknek venni? Ígérje meg valamelyikötök, hogy feleségül vesz, és én segítek rajtatok. Monsor, gondolj a házasságra. Legkegyelmesebb uram, hová gondolsz? Jól van, jól.
Tudom, hogy ez ostoba dolog, egy baglyot elvenni feleségül, de te azért megtehetnéd. Én nem, hogy a feleségem a szépséges Fatime mindkét szememet kikaparja, ha hazakerülök. Ne félj, Mansor, megvédelek Fatimétől. Ezt az egyet nem teszem meg, legkegyelmesebb uram, inkább gólya maradok egész életemre, kelep-kelep, de ezt nem teszem. Fatime még talán a szakállamat is kitépi, ezt megtudja. Különben is én öreg vagyok már, és törődött, te meg ifjú vagy, kegyes kalifa, feleséged sincs még, de inkább megkérheted egy ilyen szép és ifjú hercegnő kezét, kelep-kelep. Honnan tudod, hogy ez a bagoly ifjú és szép hercegnő? Na, hercegnők mindig szépek és fiatalok. Ez igaz, igaz, de mégis olyan dolog ez, mint amikor az ember zsákba macskát vesz. Lehet szép is, de lehet csúnya is. Én nem vehetem el feleségül, mert nekem van már egy feleségem. Neked meg még egy sincs, feleséges uram. Igazság szó szájadból, Mansor. Hát akkor legyen. Mint tanácskoztok olyan suttogó hangon, Tikul? Rajtad vesztünk össze szépséges herceg. Mansor, szád most nem mondott igaz beszédet. Kis bagoly hercegnő, kelep-kelep. Azon tanácskoztunk, melyikünk kérje meg kezedet? Döntöttetek? Igen. Én, Bagdad kalifája, kelep-kelep, szólok hozzád. Lennél-e feleségem bagoly képében, és akkor is, ha visszakapjuk emberi alakunkat, kelep-kelep. Feleséged leszek, felséges kalifa, és meglásd, nem bánod, megtetted. Mondd, kis gyöngybagoly, mikor jöjj ide Kasnúr a pokolra való varázsló, kelep-kelep? Már nem jöjj ide. Becsaptál, kis bagoly. Nem csaptalak be, uram és parancsolom. Nem jöjj ide, mert már itt is van. Hallgassátok éles füllel, már szól is a halk zene. Azán olyan szép muzsika ez, hogy még táncra is perdülnék, ha szomorú sorsom eszembe nem jutna. Gyertek utánam, szép csendben létre. A mulatozó terem falán egy kis lés van. Ott mindent láthattok, és mindent hallhattok. Gyerek, gyerek, gyerek. A tényleg ünnepségről mesél nekünk, Kasnúr. Balázsról megnagyobb ifa. Jól van, mesélek, figyelj! A bagdadi kalifa palotája virágoktól, sejmektől ékes pompában várta az új kalifa Mizra bevonulását. Hallod ezt, Mansor? E gaz Mizra foglalt el helyemet palotámban. Kegyelmesebb uram, nézd, aki beszél, Kasnúr éppen olyan, mint az a kereskedő, kitől a varázsport vásárolt. Aztán, ő maga az árus. Na de hallgassunk tovább, kelet-kelet. Ó, fehér arabus lovon lovagolt fel a fiam a palotába. Körötte a főrangú férfiak. Töröktek az ágyuk, rikoltott a kürt, igazi fényes kalifa avató ünnepség volt. És miként tudtál, meséld el, varázslatoddal elbánni Bagdad kalifát? Meséld. Semmiség volt az egész. Varázsport adtam el a kalifának. Adtam mellé ősrégi pergamentre írott szöveget is, melyben meg volt írva, miként válhat az állattá, aki a varázsporból szippan? Feladtam nekik pergamentre írva a varázsszó. És micsoda szót adtál fel a kalifának? Micsoda? Egy titokzatos latin szó. Így hangzik: mutábor. Mutábor. Érdekes szó, és nehéz. És mondd, ó varázslók legnagyobbika, hatalmad meddig tart? Végtelen talán? Végtelen! Mert a titkot csak én tudom. Egyik gólya sem sejti, hogy az, aki feleségül veszi a baglyot, és a nehéz varázslót visszájáról mondja, meghajolva napkelte felé, véget vethet a hatalmamnak. Szóljon a zene, mulassunk, barátaim!
hiszen a gólyakalipa elfelejtette a varázsszót. Örökké gólya marad, és az én fiam pedig Bagdad városának kalipája. Nagy titoknak jöttünk a nyitjára, nagy vezére. Mutábor, mutábor, mutábor! Hát ez így semmit sem ér, Mansor, hallod-e? Napkelet felé kell háromszor meghajolnunk, csak úgy ér a varázsszó. Nézd az égnek alját, ó, bölcs uram is, parancsolom. Az ég széle meghasadt, és piros fénnyel mosdugja fel orcáját a fényes nap. Napkelte vagyon, uram. Hajoljunk meg, Mansor, és mondjuk a varázsszót. Mutábor, mutábor, mutábor. Karom van már, és nincs szárnyam. A lábam se vékony már. De a pocakod, mintha megnőtt volna a sok gyíktól és békától, amit gólyaképedben ettél. A semmiség legkedelmesebb, uram, és parancsolom. Ember vagyok ismét, és nem sokára láthatom az én szépséges Fatimémat. Ember lettem újból, de baglyot vettem feleségül, Mansor. Mit szól majd népem, ha bagoly feleséggel térek meg palotámba? Népet tán szívesen fogadja szerény személyemet, felséges férjem. Nézd rám, megismersz-e? Ezer Mekka és Medina, milyen csodálatosan szép ifjú feleséget kaptál, felséges kalifa. Köszöntelek, szépséges hercegnő, s köszönet Allahnak. Induljunk palotámba. Felséges férjem, mielőtt elindulnánk, engedelmeddel szeretném felhívni még figyelmedet arra is, hogy Kasnur, az a gaz varázsló, elárulta, mi vethet véget hatalmának. Mekkára mondom, igaz a szól, szépséges hercegnő? Mit mondott? Aki elveszi a bagoly hercegnőt, és a varázsszót megfordítja, véget vethet hatalmának. Elvetted feleségül a bagoly hercegnőt, felséges uram. Most fordítsd meg a varázsszót. A gonosz büntetést érdemel. Legyen hát. Meghajlott háromszor napkelte felé, és elmondom fordítva a varázsigét. Robátum! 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 Volt, és nincs már rompalota. Volt, és nincs már Kacsnur, a gonosz varázsló. Gólya voltam, ember lettem. Bátor szívvel a szép hercegnőt feleségül kértem. Induljunk hát Bagdad városába, népemhez. Bagdad ifjú és bölcs kalifája szép feleségével és a nagyvezírrel néhány napi utazás után meg is érkezett Bagdad városába. A nép felismerte szeretett kalifáját, örömújongva kísérték őt palotájába. Követelték a kalifától, hogy Mizrát végeztesse ki. De a kalifa bölcs volt, noha kevés év szállt még csak el feje fölött. Nem végeztette ki Mizrát, mert ő nem volt olyan bűnös, mint apja a gonosz varázsló. Mizrának szippantania kellett a varázsporból, hogy gólyává változzék. Hogy rátalálta ő is egy bagoly hercegnőre, bizony nem tudom. Azt azonban tudom, hogy a kalifa boldogan élt a feleségével, lúzával sok-sok évet, és ha jó kedve kerekedett,
felsétált nagyvezírjével a palota tetejére, és úgy sétáltak ott ketten, peckesen, büszkén, mintha még mindig gólyák lennének. Kalifa. Kedves hallgatóink, mesejátékot hallottak. Arab népmeséből írta Vég György. Ismertetjük a szereposztást. Kasid, Kalifa, Viola Mihály. Mansor, nagyvezír, Hlatki László. Bagoly hercegnő, Vörös Marti Lili. Kasnúr, varázsló, Csákányi László. Szolga, Bán Zoltán. Tudós, Győző László. Hosszú lábné, Pogány Margit. Csőrkelep, Madaras Vilma. Vendégek, Győri Ernő és Sebestyén Mihály. Mesemondó, Völcsei Rózsi. Rendezte, László Endre.